Indulunk! Mára megyünk. Hát úgy néz ki, hogy délnyugodt felé. Beragadtam. Én meg most leállítottam a motort. Lol. Én most inkább leállítottam a motort. Oké. Ámnak megnézni innen a másik hajót itt oldalt. Oké. Na, át is húzok. Hoppá! Hú, de éhes vagyok. Ez itt most éppen ez itt most éppen Mentőhajóra jó ez? Hát úgy mondva, mert ezt a hajót szállítjuk, hozzá van kötve az én hajómhoz, ez a nagyhoz. És ezzel pedig az van, hogy ezzel jöttem ide, és ezt most szállítom, mert tönkrement a motorja. Aha. És innen mi most hogy megyünk oda-vissza? Hogy ugrunk vissza? Hoppa. Van kajád? Nekem? Aha, Nincs sajnos. Előbb zavartam meg. neked is? Vagy neked van? Hát, várja, hogyha... Várja. Még nem. Várja, mindjárt lesz. Jó, itt megvárunk. Na, mindegy. Na hát, van kajád? Nem fogyott. De kár, nagyon már kezdek éhes lenni. Fel is megyek irányítani a hajót. Jó, inkább leállítottam a motort, menjünk egyet a tengerbe úszni. Jó ötlet, már 3 napja nem zuhanyoztam. Inkább le is veszem most a felszerelésem. Nem akarom megáztatni nagyon. És ugrok a vízbe! Woo! Ez az! Végre finom, friss víz! Fú, de Az hiányzik. biztos csak kicsit sós. Hát, az igaz. Fú. Hát most nekem Na nagyon igen. kellett, ez most nagyon jól esett. És hogy jöttek vissza? Valahogy viszont killodjuk magunkat. Remélem kalózokkal nem találkozunk az úton. Hát én is. Azok még agyon verzek minket a botjukkal. Inkább Hát? kardjukkal. Hát, jaja. Vagy azzal az Adjatok fel, én csinálok kardot. nekem már van kőkardom. Az nekem is jó lenne, csak nem tudom, hogy hol kell szerezni. Igen, azt nehéz sajnos szerezni. Majd, hogyha szerzek, akkor adok is. Hát, vissza, gyorsan visszamászok a hajóra. Na, visszamásztam. Hú, te már beelőztél, te gyorsan visszamásztál. Ki? Hát te. Na mindegy, Ja. na mindegy, menjünk. Elindítom újból a hajót. Te meg itt maradj a kilátóba, és ugye a zoommal, nézd körül a zoom, a CTR-rel ugye, a távcsővel, nézd körbe, hogy merre is megyünk. Addig én elkezdem irányítani a hajót. Van egy kis gond. Ott arra van egy hajó. Van egy kis gond. Úristen, mi a gond? Megyek már is. Mellettünk egy anyahajó. Igen. Milyen hajó? Anyahajó. Ott arra. Merre? Mutassátok. Mosszát felejtsete. Arra. Úristen, egy léghajó. Atya úristen. Van ilyatok? Hát az nekem nincs. Az kár. Adjatok még fonalat, és én kraftolok. Kraftolni én Hát, is ha tudok, de lenne. most éppenséggel nincsen senkinél fonálsabot. Inkább menjünk tovább.
Jó ötlet. Futás! Na, Úristen, megyünk! Úristen, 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 úristen! Vov! Főnök. Igen, igen, mi történik? Mi történik? Mi a baj? Mi van? Mi történt már? Beragadt a kormány. Jobb, hogy sietsz. Én nem tudom mozgatni. Jaj. Úristen, inkább bízzátok rám az irányítást. Jó ötlet. Gyorsan leállítom a motort. Már kezd lenni egy picit. Hát szerintem már nagyon-nagyon-nagyon éhes vagyok. El kéne mennünk, úsznunk, vagy el kéne valahogy kéne kaját szerezni. El kéne menni a piacra. Ott biztos van hát kaja. nekem van egy sztékem. Azt azonnal add ide. Add ide. Dobom. Ne dobd le, itt vagyok mögötted. Na, várja. Odaadod. Már is. Csak ledobtam ide. Ott van a kezedbe. Kúval dob már el. Nincs a kezembe. Ott a kezedben. Ott volt. Ott a kezedben. Add már ide. Nincsen Tényleg? nálam. De tényleg ott a kezedbe. Jó, hát nekem biztos megvan, nekem nincsen itt semmi. Nyom meg a kút. Nekem megvan most. Hoppa. Ez nem a legjobb. Ha már itt leállítottam a motort, lehet, hogy megint lefürdök. Úgyis itt vagyok most a szexi fürdőgatyámban. Hm. Engem meghív az asszaszín kötelesség. Persze, irányítsd a kormány, csak ne az ásóval, mert abban nem tudod megütögetni. Menj át kézzel, a kezeddel. Addig én úszok egyet. Úristen, úristen, tudom, ilyen vagyok, nem tudok felmenni, segítség! Segítség! Segítség, meg fogok fulladni! Segítség! Segítség! Meg fogok fulladni, segítség! Segítség! Úristen! Úristen, segítség! Úristen! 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 Mázli, hogy ezt túléltem épségben. Úristen! Szólhatott volna, beugrok maga utána a vízbe. Úristen! Miért irányítgatod ezt? Ennek nem jó a motorja, azzal irányítjuk őt. Ajjajjajjajjaj. Hát ja. És úristen! Van 10 burgonyám, azt a rohadt, azt a rohadt, azt a rohadt, azt a rohadt! Úristen, nem annyira érzem jól magam. Nekem mondod, előbb 3-szor akartam a tengerbe. Az nem a legjobb. Akkor már a tengerbe sem megyek többet. Úristen! Lehet, hogy véletlen, amikor úsztunk, nyertünk a vízből. Fúj. Ez undorító, fúj. Süllyedek. Hoppá. Segítek! Nem tudok fölmenni. Istenem. Gyere, segítünk, húzunk! Meghaltam, bocsi. Na, itt vagyok, jó van. Akkor túlélted. Úristen! Nem tudok felúszni. Fenn vagyok. Nem tudsz Nem fel? tudok bemenni. Akkor te maradj a kis hajón. Te ott nézegesd a tájat és úszkálj. Irányítja
Mikor fogunk kikötni a partra? Nem tudom, szerintem itt nincs is part. Az nem jó. Hát nem a legjobb. Megint itt az anyahajó. Azt az úristen nyit. Inkább beúrok a vízbe. Mosszát föl egyet. Körülúszok, hátra találok valamit. Beleugrok a vízbe, ugrok egy fejest. Úristen, úristen, úristen. Na. Basszus, Körbeússzak? Bakker, beragadtam a hajó alá. Nem tudok feljönni. Megyek? Nem tudok kimenni. Épp, hogy túléltem ezen a kis levegőjükön. Ezen a kis levegőjükön túléltem. Ezen a kis Ez közel volt. Gyorsan én is itt felmászok az oldalán. Na, fenn vagyok. Valaki irányítsa a hajót. Ág. Isten, azt hiszem, totál tengeri beteg lettem. De a hajót Buli van nálatok, Batman? hát nem tudom. Itt most elég kevesen vagyunk, 3-an vagyunk. Szóval... Mindenkinek jut egy steak, ha kell. Nekem nem közt. Nem, van 8 burgonyám. Na, azt hiszem megküldök. Hónap lesz egy forgatásom is, úgyhogy még egy. Attól lehet félni, hogy itt úgy lebetegszünk, hogy meghalunk és nem tudunk forgatni több részt. Bakker meg. Ja, Ajaj, valamit összeettem. úgy néz ki, hogy nagyon messzire húzok. Úristen, elsodor a víz! Segítsetek, nagyon sodor a víz! Nagyon sodor a víz! Valaki húzza a víz, Megyek. olyan nagyon sodor a víz! Itt elvező El fog kapaszkodj meg. sodorni! Hagyjatok itt, menjetek! Hoppa. Ne, megy a hajó. Kihagyta úgy a motort. Ne. Ne. Várjál. Száraz partra érkeztem, fiúk! Lányok, fiúk, gyertek! Segítség. Rotorhoz sodor a víz. Ne. Találtam száraz partot! Segítség. Jövök vissza, Találtam érketek! lábamot a kanál, a hajókanál. Jövök vissza! Segítség. Srácok, Segítség. gyertek, itt vagyok, kövessetek, találtam partot. Oda majd néha elmehetünk megnézni a tájat, és hogy ne legyünk mindig vízben. Gyertek, gyertek, Hova? kövessetek, találtam egy partot. Jó. Ott van messze, látjátok, zoomoljatok oda. Tényleg. Juhú, végre part. Édes part. Csak az a baj, hogy nem olyan nagy. De élni jó. Engem nagyon gyorsan sodor egyébként a víz. Pont belém kapott most is a hullám. Úristen. Éha, amikor azt mondtad, hogy part, én egy kicsit nagyobbra számítottam. Hát, Jó De van. van fa. Mosál alá. Fa. Juhú. nem a legnagyobb, Ez nem egy... de legalább itt minden van. Van gomba. És legalább végre nem vagyunk mindig a vízen, tudunk sétálni, meg ide kijönni, mondjuk játszani, fogócskázni, vagy stb. Karatézunk. Én egy
burgonyával karatézok velem. Itt van levél. Meg ásóval. Juhú, édes víz. Azért nem olyan kicsi ez a part, szerintem. Azért nem olyan kis pici. Hát tényleg nem olyan kicsi. Azért elég nagy. És találtam egy szenesbe. Azt a szakadék, úristen! Áááá! Azt a rohadt, mit találtam? Ez de nagy egy bányát. És itt víz is van, minden van. Vas is, minden vasért. Tényleg? Igen, hol vagytok? Itt vagyok a parton. Én nem látlak téged. És azt se tudom, hogy már merre van a hajó. És hogyha nem találunk vissza minden élelmet, elveszítünk, és egy idő után mindenünk elfogy. Hol vagy? Elvesztettelek. Segítség. Na, Nem igaz, elvesztem. állj meg! Ne hagyjatok Bátyám. itt. Ne hagyjatok itt. Ne hagyjatok itt. Ne hagyjatok itt. Ne hagyjatok itt. Ne! Úristen, nagyon sodor valamerre a víz, remélem, hogy ott a hajó van. Úristen, üres a tenger, hagyom el a... úristen! Úristen, most visszasodor a víz, ez értelmetlen. Keressétek meg azt, ahol van a hajónk. A szakadék. Juhú. Hol vagytok? Én nem találok titeket. Én itt vagyok meg mindig ezen a kis szigeten. Én is. Én is ilyen titeket kereslek bőséggel. Én meg titeket, de nem találok senkit. Itt is egy bánya. Minden van itt. Olá, megtaláltalak, haver. Itt vagyok csak. Hello! Juhú! Megvan a hajó. És hogy megyünk vissza a hajóhoz? Jó, menjünk vissza. Hát, hogy Hűha, kéne kaja. Nagyon rossz a gyomrom. Na, biztos, hogy erre van a hajó? Remélem. Hogy tudsz olyan gyorsan menni? Sodor a víz. Nagyon. Most már nem. Most már elmúlt. De nem erre van, nem erre van. Gyere. Na, nem, ajaj. Megnéztem, ahogy elsodort oda a víz. De kajás vagyok. Nem tudom, hogy hol lehet. Valaki nem tudja, hogy kőgombaragút csinálni. Én tudom. Én tudom. De nincs annyi gomb, hát nem tudjuk leszedni a gombát, mert megsértenénk azt a teret. Hol vagy már megint? Én itt vagy. Segítség, beestem ide. Jaj, ne. Úristen, Jaj, ne. nem Uha. tudunk kijönni. Sötét van. Ne. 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 Sodor a víz! Engem is. Jó, nagyon sötét van. Jajjaj, hol vagyunk? Visszafelé úszni, nem tudunk felmenni. Úristen! Én föl tudok. Az időben utaznék, lehet, hogy teleportálódni fogok, ez nagyon bizsergő. Nem kezdő egy. Úristen, visszataláltunk, ezt nem tudom elhinni, hogy hogy. És innen látom a szép kis szigetet. Majd ott néha oda fogunk menni. Jó ötlet. De hát Csak nem tudom, hogy kell zoomolni. Valaki elmondaná. CTR. Mivel? Ja, CTR-le. Jaja, Én még így sem láttam a szigetet. elkezdem húzogatni a karokat. Én is egy kicsit. Megyünk tovább. Hát, Ne visz lefele a víz. várjál, gyorsan feljebb hangosítom. Feljebb veszem, hogy gyorsabb legyen. Úristen, ez nagyon gyors, úristen! Úristen, ki fogok repülni a hajóból. Azt a segítség, ez annyira gyors, Víz alatt vagyok, nem tudok felmenni. Úristen, ez annyira Hoppá. gyors ez a hajó. Gondon. Elhagy a hajó, engem elhagy a hajó.
Úristen! Itt vagyok a anyahajónál, ami nem vicces. Nagyon nem vicces. Én meg távolodok el a hajótól, mert olyan gyors rájutottam, hogy már nem is látom. Megpróbálok utána úszni. Nagy itt hajó! Hol vagytok? Nem Nem találok. tudok felmenni. Engem itt hagyott a hajó. De próbálok vissza. Én itt vagyok a anyahajónál. Juhú! Végre élet. Én meg Több visszajöttem ember. a hajóhoz. Úristen. Gyertek ide anyahajóhoz. Hagyjátok ott azt a kis hajót. Úristen. Itt van fölöttem egy Ez hőlékbalon. nagyon gyors. Ez nagyon gyors, ez a másik hajó, az engem már megint itt hagy. Fogadd el a tépézésemet. Tépéz rám. Úristen, találtam egy rohadt nagy hajót, ez Behemoth hajó, hallod? És Én ott vagyok, ne az félj. mellett van az anyahajó, beszarok. Itt vagyok fenn. Hol vagy? Nem vagyok itt az anyahajónál. Itt vagyok rá tépészem. Fogadom. Úristen, látlak titeket, ott vagytok lent. Aha, futunk hozzád. Egy perc. De ti hogy mentetek oda le? Jó, megvan. Én kimásztam a hajó. Szoba. Hú, én alszok egyet. Találtál Ó, agya. másik ember. Jaj, de jó. Csufa idegen van itt. Hogy kell fölmenni az anyahajóra? Zécucu. Zécucu. Hát, ez nem ismerős. Lehet ő a hajó tulajdona, de megijedtem tőle, mert lehet, hogy ki fog minket csapni, szóval futás! Siessünk, nehogy kicsapni. Fegyverszoba. Én meg beragadtam, nem tudom, hogy kell innen kimenni. Én irányítom a hajót. Itt egy létra. Emberek, én irányítom a hajót. Juhú! Szállunk a tengeren. Mennek ide fel. Aztán! Hát ez sokkal jobb hajó, mint ami nekem volt. És Én irányítom a hajót. Ó, helikopter, repülő. Én irányítom a hajót. Itt vagyok fönt. Úristen, beszív a helikopter, azt a rohadt, itt vagyok a helikopter szárnyánál. Ben vagyok a helikopterben. Hogy mentél be? Követlek titeket. Várjál. Úgy megfújtott felül a propellerje, hogy ide vonzott. Én irányítottam a hajót. Itt a kormány. Irányítom a hajót. Egy vadászgépe. Úristen, elindítottam a hajót. Úristen. Én kormányzok. Fogadd el. Ajaj. Én kormányzok. Fogadd el ezt. Úristen, leugrok hozzátok, de nem tudom, hogy túlélem-e, és nem ugrok a vízbe. Ég veletek! Túléltem. Gyere le, adok kaját. Én leglent vagyok, itt vagyok a helikopteren. Felmásztam ezen a csúcson. Kidobtam. Itt vagyok a legtetején. Nekem nem dobta ki. Igen, nem lehet kidobni. Nagyon jó. Itt vagyok. Menj vissza a helikopterre. A hajóban megtaláltam a kajaszobát. És ott láttak egy repülőt. Én is itt vagyok a kajaszobába. Itt a étterem, de jó. Na, lássuk, van valami finomság. Hol van itt étterem? Itt, ahol én vagyok. Hát Nem lehet kinyitni a dobozt. Itt nincs a hűtő. Nem van lakatolva a hűtő. Ki vagyok? Menj vissza a repülőre. Ez nagyon jó ez a kis hajó. Ezt meg is tartom. Hát ezt meg is tartom. Hát ezt biztos, hogy megtartom. Úristen, nekem jöttek! Úristen! Ledobnak a hajóról! Úristen! Nem szeretnék lemenni! Miért? Vagy. A víz alatt segítsetek! Megyek.
Várj. Azt te vagy, te. Gyere. Nem érzem jól magam. Gyere. Fekete minden. Én elbúcsúzom tőletek. Fekete minden. Fekete. Segítség, sodor a víz a lapáthajó. A hajó lapát felé. Ne, be fog szippantani. Segítség. Hol vagyok én? A mennyben vagyok? Ilyen szép lenne a menny. Fenn vagyok a mennyben. Úristen, én Fogad el a tépőzésemet. megfulladtam. Fenn vagyok a mennyben. Ilyen Mennyi van, Halli? és hallom a többieket. Hát, Én is hallak titeket valahogy, de én itt sétálok egy hajóba. én meg De fenn vagyok a mennyben. Sajnos. Én meg benn meghaltam vagyok a víz vízben. alatt, megfulladtam, de kezdtem egy új életet. Én is. Vagyis, már megint újból meghalom! Sziasztok! Ez normális, hogy nem tudok meghalni? Nem tudok meghalni. Áhí! Juhú, nem tudok meghalni.